Kijöttem a forgalmas utcára, mert roppant kíváncsi vagyok arra, hogy vajon az utca embere ismeri-e a mítoszok csatáját. Lássuk, válasszunk egyet véletlenszerűen. Márti, most jöhetsz. Ne haragudj, megállnál egy pillanatra? Hello, szia! Szia! Sziasztok! Hogy Hello. hívnak? Márti vagyok. Márti. Szia Márti, honnan jöttél? Sziasztok! Szegedről. Szegedről jöttél? Na hát, Gyalog. gyalog, eszméletlen. Na Márti, figyelj, arra vagyok kíváncsi, hogy hallottál-e te már valaha életedben a mítoszok csatájáról? Mítoszok csatájáról? Hogy ne hallottam volna? A kérdés inkább az lehet, hogy ne hallottam volna róla. Hát ez szenzációs, ez őrület. Akkor ha hallottál róla, akkor el tudod mondani azt is, hogy mikor és hol lesz a mítoszok csatája? Kérlek szépen, július 3-án este 7-től az Eres 9 színházban lesz. Te tényleg mindent tudsz. Nyertem! Igen! Igen! Tehát Eres 9 színház, július 3, Este 7.